De jó. És most várjátok? Még nem. Nagyon örülsz, Liza? Igen. Én is. De óriási nagy fa. Jó nagyot hoztak ezek az angyalkák. Jó sok ajándékot. Most kell kibontani. Édesapátok magához tér, és akkor jó? Anya, Igen? azt volt Berinek a terve, hogy én neki adom ezt a filmcsomagot, ő meg a lánycsomagokat. Tényleg? Ki vette észre a fenyőfát, ki kelt fel elsőnek? Én! Te? Igen. És te keltetted fel a Benit, Liza? Igen. És éjszaka láttátok az angyalokat? Nem. Nem? Azért nem láttuk, mert akkor is én aludtam, és meg én. Nem voltatok elég szemfülesek, látod? És azért nem mentünk ki, mert gyorsan földíszítették az angyalok. Aha, tényleg nagyon gyorsak voltak. Azt a betyárját is milyen alaposan. Most kell kibontani. Apátok megissza a kávéját, és indulhat a buli, jó? Bent. Itt bent.